Fiatal művészek a koraszülött gyerekekért. Eszter és Nedda a 2000-es évek elején egy budapesti hostel recepcióján dolgozott együtt. Aztán a sors úgy hozta, hogy a tehetséges, kreatív vénával megáldott lányok 10 évvel később közös alkotásba kezdtek. Megálmodtak egy furcsa világot, amelyhez Eszter készíti a rajzokat, Nedda pedig kifesti őket. A két lány kiállítást és jótékonysági árverést is rendezett a képeiből, és a befolyt összeggel a SOTE koraszülött osztályát támogatták. Cirkuszi artista vagyok, és a Deluxe Dolls nagyon-nagyon sokat merít ezekből a cirkusz világából, meg így az előadók színház világából, ez egy fontos eleme. A Deluxe Dolls Design Cirkusz az, hát szerintem 15 évvel ezelőtt kezdődött, akkor még nem tudtuk, hogy kezdődik, mikor én és Eszter barátnőm együtt dolgoztunk egy hostel recepcióján, és ő ilyen nagyon furcsa, bizarr rajzokat rajzolt akkoriban. Éjszakai műszakban dolgoztam, és unalmamban elkezdtem rajzolni. Firkáltam, ezzel mulattam az időt, és aztán ezek a rajzok bekerültek sok évre egy fiókba. Aztán így elváltunk évekre, én Londonba költöztem, ő elkezdett cirkusszal foglalkozni, és sok évvel később kezdtem el ezeket a rajzokat megfesteni. Hát először csak egy kiállítás sorozatot terveztünk, viszont annyira megtetszett az embereknek ez a sok ilyen furcsa figura, ami ilyen elég dark, de ilyen viccesek is, hogy így gondoltuk, hogy valamire tegyük rá, hogy akkor meg tudják venni. Elkezdtük először újrahasznosított papír füzetekre rátenni a figurákat, és hát így indult el ez az egész projekt. Egyre inkább elkezdett kialakulni ez a bizarr bazár. Egy nagyon izgalmas dolognak tartottam, hogy ők bevontak egy másik területet, a cirkusz világát ebbe az ő alkotásaiba, és ezt szeretik is egyébként a hozzánk belátogatók. Igazából nagyon-nagyon élvezem azt, hogy ilyen különleges figurákkal teli termékeim vannak. 2010 óta ismerem a Neddáikat, és hát azóta is tart a szoros barátság, és volt már olyan, hogy a Deluxe Dolls rendezett egy jótékonysági rendezvényt, és én is benne voltam, és én is elmentem az aukcióra. Hallották a hírét az osztályra, és segíteni szerettek volna, és akkor rendeztek egy jótékonysági árverést, ahol számos az általuk készített alkotást adták árverési tárgyként, és akkor a befolyt összegből kaptuk azt a támogatást, aminek a segítségével tudtuk megvásárolni azt a zoglom köpenyt, ami segíti a munkánkat, védi a sugár veszélytől a dolgozókat.